Sziasztok! Vezetéknyi László vagyok. Egy híres hollywoodi filmrendező vagyok. Most legutóbbi munkámat a Harry Potterbe nyújtottam rengeteg segítséget, amiben mindjárt betekintést nyerhettek, hogy végül is miben is járultam hozzá ezzel a fantasztikus filmhez, és akkor csak mostanában ugye az a helyzet, hogy nem sok időm maradt a Harry Potterre, mert végül is megkerestek, hogy folytassam, csináljam, de sajnos a kágy miatt, mivel kágyezek, így nem sok időm maradt elő. Ja, és kétszeres kágyvilágbajnok vagyok. Azt mondtam? Nem mondtam? Nem. Okay. Kétszeres kágyvilágbajnok vagyok. Amit hagyjuk is. Akkor most megmutatom nektek, hogy mi is volt az én munkám a Harry Potterben, és akkor indítjuk. Nézzük. Tehát itt láthatjátok ezeket a felhőket, közt azt a VB feliratot. Azt én csináltam. És szintén a nagy tó, az is az én munkám. Itt egy nagy kopasz bácsit fogtok majd látni. Ismét rét. Ezen a réten nagyon sokat kellett dolgoznom, de jó lett. Igen, tehát ő Voldemort, vagy... Igen, én kreáltam ezt a bácsit. Azért jó, nem? Így jól sikerült, nem? Csak mint mondtam, nem sok időm van már, és ugye a K1. Most újra a világbajnokság, sokat tréningezek, ugye kondíciómat ugye lefoglalta. Aki látta a filmet, vagy aki látni fogja a filmet, észrevetitek a végén majd, hogy a stáblistában így nem szereplek. Mivel mondtam a filmproducernek, hogy ne tegyenek már bele, még kurva szerény vagyok, tehát így hagyna szerepeljek már benne. És így és rábólintott, hogy de azóta ismét kaptam egy felkérést egy hollywoodi híres filmrendezőtől, hogy olvassam már át a forgatókönyvet. Nos, én meg is tettem, de beleolvastam, de nem. Tehát... Ez nem az én műfajom.